Ebben a videóban megnézzük az igazságos, valós értékréseket, amik a piaci struktúrában megfigyelhetők. Számos neve van, röviden FVG-ként fogok én rá hivatkozni. Meg fogjuk nézni az élő árfolyam grafikonon azokat a pontokat, ahol ezek a mintázatok megfigyelhetők. Tudni kell erről, hogy ez egy 3 gyertya mintázat. 3 egymás melletti gyertyának a viszonylatát fogjuk nézni, hogy C1 gyertya és C3 gyertya közrefogja a C2-t. Ha bullish FVG-ről beszélünk, akkor a C1-nek a maximuma és a C3-nak a minimuma hagy maga között egy rést, tehát egy üres árfolyam zóna jön létre, ahol csak a C2-nek a teste található meg. És erre a két pontra húzzuk ki azt a dobozt, ami jelöli az FVG zónánkat. Tehát ez az a szakasz, ami oldódást hoz létre. Látszik, hogy itt volt előtte egy sűrűsödés, és a sűrűsödést mindig valamilyen irányban oldódás fogja követni. Így tud az ár tovább menni, így tudja az ár támadni azokat a zónákat, ahol passzív energia pihen, a passzív pénz mögötti szereplőket mozgásba kell újrahozni. Itt megfigyelhető ugyanez a bearish változatban, ahol C1-nek a minimuma és C3-nak a maximuma nem keresztezi egymást, és a C2-nek a teste található meg abban az árzónában egyedül. Vannak ezek az esetek, amikor nem találkozol kanóccal, de két szabad gyertyatest egy árszint zónában meghúzódik. Látszik, hogy C3-nak a maximuma, C1-nek a minimuma nem fedi le ezt a zónát, és ugyanígy ellenkezőleg C1-nek a maximuma és C3-nak a minimuma szintén nem ér bele ebbe a zónába. Abban az esetben, hogyha ilyen dupla hígulás figyelhető meg, azt ugyanúgy egy oldott állapotként tekintjük, ami visszavárja az árat, hogy a piacnak a hatékonysága idővel jól tudjon működni. Ez esetben, amikor a dobozt még tovább húzod, ebben a szűk sávban abszolút nincsen kanóc, 8 óra 41-től 9 óra 6-ig, de idővel megbosszulja magát és visszajön ide az ár. És ami fel volt higulva, azt újra hatékonnyá tesszük, újra büntetjük azokat, akik aszimmetrikusan előnyhöz jutottak. Ebben az esetben ezt a maximumot, ezt a minimumot, ezt a minimumot, és ezt a maximumot nézzük. C1, C2, C3. C1, C2, C3. Ez a nagy FVG vissza lett töltve eddig a pontig. Ahogy megy előre az idő, többi kanóc szintén mélyebbre megy, és már ekkora területet visszatöltenek ebből a referencia tartomány FVG-ből, tehát ami a C2-nek felel meg. És ezen a ponton már csak ennyi marad betöltetlenül, hogyha a referencia maximumot is nézzük. És ezt kiterjesztve tovább lehet ezt húzni, egészen addig a pontig, amíg újra nem kap hivatkozást. Megpöcköltük, nem kell, hogy teljes egészében betöltsük. Ezek algoritmikus referenciapontok csak arra szolgálnak, hogy aktiváljanak egy rendszert, és az a rendszer egy on-off logika mentén döntést hozzon, hogy teljesül az a feltétel, vagy nem. És mivel teljesült, de nem kell, hogy 100%-osan betöltsük ezt az üres zónát, elég a magas frekvenciás kereskedő rendszereknek, hogy csak érintsük, nem is kell, hogy teljesen betöltsük. És innen mentünk tovább. Ide. Most ez egy 1 perces idősík, de ezt több idősíkus kontextusban érdemes vizsgálni, hiszen egy idősík az nagyon becsapós. Ez egy sűrűsödés, tehát az idő felgyűjti az erőt, és utána újra ki tudja lökni magát egyik irányba. Itt is nagyon jól megfigyelhető ez a két pont, kanóc nélkül itt várja az árat. Ez nem jelenti azt, hogy ez a kanóc nem szúrhat fel feljebb is, feljebbi zónákban, de beérte annyival, hogy csak éppen megpöcköli.
Ezek különböző elemző eszközök, amiket most bemutatok, és ezeket az elemző eszközöket egyidejűleg fogjuk alkalmazni. Az összes higulás, oldódás tényező az az FVG-kkel lesz mérve, és emellé be lesz emelve a Discount Premium és az Equilibrium logika. Premiumba hatolva, ahogy az előző videóban említettem, növekednek a valószínűségek az eladás irányába, a Discountba hatolva növekednek a valószínűségek a vételre. A több idősíkos elemzés növelni fogja a komplexitást, ezért azt még egyelőre a későbbiekre hagynám. Nagyon sokféle mérés létezik, az FVG-ket mindenki máshogy szereti azonosítani. Én mindenképpen ahhoz ragaszkodom, hogy ha egy kicsit is beleszúrt a kanóc egy FVG-be, akkor az már érintettnek minősül, de a kriptópiac esetén azt vettem észre, hogy idővel mindig a 100%-át igyekszik betölteni. Ezt a zónát ki lehetne húzni így is és így hagyni, de így nem kapunk feltétlenül olyan szűk zónát, és nekünk az a cél, hogy ha egy jó risk-reward arányra törekszünk, hogy minél szűkebb, precízebb zónákat azonosítsunk, hogy ne kelljen olyan széles stop-loss-t használnunk. Ezért minél inkább le kell redukálnunk a zónáinkat szűk sávra. Itt az indikátorokon belül lehet keresni különböző eszközöket. Ezt az indikátort ajánlom azoknak, akik kézzel nem annyira szeretnének rajzolgatni. Ez viszont azokat a dupla FVG-ket nem jelöli, ami például itt is megfigyelhető. Ezt nevezik akár inversion FVG-nek is. Dupla FVG-ként vagy tripla FVG-ként fogok rájuk hivatkozni. Igazából nem fontos, csak az fontos, hogy az egy túl oldott közeg, ahova az ár vissza szeretne majd menni idővel. Automatikusan ez az MTF FVG indikátor ki fogja jelölni azokat a zónákat, amiket itt megadsz. Ezek az idős síkok elérhetők, és egyidejűleg mutatja őket. Ahol több FVG egymást lefedi, a nagy idősík a kis idősíkot, ott sokkal sötétebbek lesznek a zónák, és ezek a zónák gravitációs pontként szolgálnak, visszavonzák az árat. Viszont ha nagyon sok FVG van bekapcsolva egyszerre, az bezavarhat és átláthatatlanná teheti a grafikont. Szeretem a grafikont minél tisztábban tartani, hogy határozott elképzelés mentén tudjak döntéseket hozni. Az előbb a Bybitnek a grafikonján voltunk, most viszont a Binance grafikonján vagyunk. Minden váltónál egy kicsit eltérnek a gyertyák paraméterei, ezért egy FVG tartomány nem mindig ugyanúgy jelenik meg a Binance grafikonján, mint a Bybit grafikonján, de ezt senkit ne tévesszem meg. Az alaplogika, a szabály, a tendencia az mindig ugyanaz. A Binance grafikonján most a 15 perceset nézzük, ugyanúgy megfigyelhetők, ugyanaz a mintázat, és ugyanúgy viselkedik az ár, érinti azokat a pontokat. Nézzük meg picit a replay módot, és nézzük azt, hogy hogyan viselkedik az oldódásra az ár, mennyire hivatkozik vissza rá, és mennyire sűrűsíti újra. Egy idősíkot nézve, ez egy kicsit amatőr, de ez csak bemutatás jelleg. Nagyobb idősíkokat és kisebb idősíkokat is érdemes alkalmazni top-down elemzés szerint. Maradnak ki FVG-k, ez csak egy gyors szemléltetés. Egyenlő csúcsok. Általában ilyenkor még visszamegy az ár, betöltjük ezt az FVG-t. Újra sűrűsítettük, nagyon szépen látszik. Valószínűleg jövünk vissza. Megtámadtuk ezt a pontot. Itt hagytunk két üresedést ugyanúgy. Ugye először ezt optimalizáltuk, utána pedig
visszaszúrtunk a felsőbb régiókba. Még egyszer. Kiszedtük ezt a hatalmas likviditás csoportot. Mivel nem ismert mennyiségekről van szó, ezért nem tudni azt, hogy mikor éri be az árfolyam azzal az adott korrekcióval. Tehát itt betölthette volna instant az egészet, de nem tette, mert egy nagyobb megbízás már bekerült, a tömegek elvárása az diktálta volna, hogy ide mélyebbre szúr, és ezt frontranolta, tehát megelőzte ezt a szintet, és onnan a fals elvárásokat kihasználva kezdett el felfele árazni. Hiszen az a cél, hogy csapdába ejtsük azokat az embereket, akik egy elfogultság mentén a nézőpontjaikat nem képesek változtatni, és amikor az ő elvárásaik ellen pozícionálódunk, akkor az ő veszteségükön tudunk profitálni.